Gyereknevelés egy sokkal összetettebb dolog, mint amire gondoltunk régen. Kislányként, amikor az ember álmodozott róla, hogy Istenem, majd milyen lesz, amikor én anya leszek, majd én így fogok viselkedni, ezt fogom neki mondani, ezt fogom tanítani vele. És akkor, amikor ténylegesen megérkezik az a pici lélek, akkor rádöbbenünk arra, hogy ez teljesen más módon működik. Hogy az a kis lélek, az úgy jön a világra, hogy már van egy egyénisége. És ebből adódóan általában már az első időszakban az anyukák felborítják azokat a dolgokat, amiket addig úgy gondoltak, hogy én ezt biztos, hogy nem fogom csinálni, biztos, hogy nem fogom megengedni, és borul az egész rendszer. Ugyanis igazából mélyen ez úgy működik, hogy amit kapunk kis lelket, mint gyermeket, egyrészt nem véletlenül születik hozzánk, másrészt pedig olyan hatalmas tanításokkal érkezik, nyilván mi is tanítunk neki valamiket, de ő is tanítással érkezik. Akkora tükröt mutatnak a gyerekek a megoldatlan részeinkről, a tudatalatt elraktározott mintákból, ami már évek óta csak szunnyad. De van egy helyzet, és érzed a reakciót. Valahonnan érkezik valami, ami azt hitted, hogy ez már nem te vagy. És ilyenkor döbben rá az ember arra, hogy mennyi tudatalatti sérelem, mennyi tudatalatti minta és hiedelem tárolódott el már az évek alatt az emberben, és ez előtör azonnal egy bizonyos helyzetben. Mert ez a reakciók, ezek automatikusan érkeznek. Egy olyan mintából, amit mi láttunk kisgyerekként. Velünk ezt így tették, és már azt hitted, hogy el is felejtetted, de mégis abban a helyzetben előtör valami, ami mindig is ott volt. Na tudjátok, ezek a tudatalatti minták, ezek a tudatalatti hiedelmek, amiket fel kell oldani, hogy megélhessd azt az énedet anyaként, akit igazából szeretnél. Nekem mindig az volt a célom, hogy olyan anyuka legyek, amilyennek én szerettem volna, hogy legyenek velem. És ehhez igazítom azt, hogy hogyan viselkedek, hogyan reagálok. Ha esik az eső, és azt mondják a gyerekeim, hogy kimegyünk, anya, akkor azt mondom, vagyis hogy nem azt mondom, hogy dehogy is nem, hát megázunk, megfázol, átázik a ruhád, egyébként se lépkedünk bele a pocsolyába, mert tiszta víz minden, hanem azt mondom nekik, hogy persze, mindjárt hozom a ruhákat. És kimegyünk esernyőbe, jól fölöltözve és gumicsizmába az esőbe. Azért, mert rögtön eszembe jut az a kép, hogy én azt szeretném, hogy olyan anya legyek, akit én szerettem volna, hogy velem legyen. És ha már csak ez a cél, akkor az éppen elég arra, hogy ha az neked örömet okozott volna, akkor nyilván a gyerekednek is örömet fog okozni. Ha esik a hó, akkor szánkozzunk. Igen, még aznap szánkozzunk. Nem másnap meg jövő héten, amikor már elolvad a hó, hanem most van lehetőség. És én most vagyok az anyuka, aki képes vagyok elvinni őket, elsétálni oda a domb oldalra. És igenis, megyünk szánkózni. És hidd el, hogy ezek a pillanatok azok, amiket magával visz majd a gyereked. Hogy fontos az, hogy ma mi történik, most mi történik. És ha meg tudod élni minden napodat úgy, hogy örömet szereztél a gyerekednek, és ezekhez nem kell több óra hossza, csak aktív figyelem és törődés. Mert egy gyereknek nem elég azt mondani, hogy nagyon szeretlek, azt is nyilván kell hallaniuk, de mögötte a tetteket, a cselekedeteket, amit csak érte teszel. Mert nyilván te nem mész ki egyedül esőbe sétálni, hanem fontos. De ő neki az fontos, ő neki nagy szám.
és mesélgeti mindenkinek, hogy neki milyen jó volt. Számomra ez az érték. Nálunk azok az általános nézőpontok, hogy mi a fontos az életben, egy kicsit máshogyan működnek. Nekem az a fontos, hogy szeretettel kapcsolódjunk egymáshoz, hogy megtanulják kezelni az érzéseiket. És ez hosszú út, hogyha az ember nem fenyegetéssel, zsarolással szeretné elérni ezeket, hanem szépen kimondott szavakkal. És igen, rengetegszer el kell mondani egy gyereknek azt, amit mi szeretnénk, hogy majd ő megértse, de megéri. Sokkal jobb egy olyan gyerek, aki lehet, hogy egy kicsit eleven, lehet, hogy imádja az életet, lehet, hogy mindenben benne van, de legalább élvezi, amit csinál, élvezi azt, hogy él. És az ilyen gyerek egészséges, fizikailag egészséges, mert nincsen lelki problémája, mert tudja, hogy van idő arra, hogy odaforduljon. És elmondja azt, hogy most mit csináljunk, és tudja, hogy együtt megoldjuk. Rengeteg figyelem kell ahhoz, hogy az ember egy tényleg lelkileg egészséges gyermeket nevelgessen. És az egész az elfogadással kezdődik. Hogy fogadjam el, hogy én őt kaptam, ezzel a kis egyéniséggel, és még a testvérek is mindig mások. Nem igazán van ugyanolyan habitusú gyermek. Teljesen mások, pedig ugyanazokat mondom el nekik. Tehát a legfontosabb az, hogy elfogadjam, ne akarjam átnevelni, hogy majd én megmutatom, hogy majd hogy legyen, hanem elfogadom, és erősítem benne azokat a dolgokat, amik nagyon jók benne, amikben nagyon ügyes és bátor. Dicsérem, és szeretettel ott állok mellette. És lehet csodálatos ez a gyermekkor, az összes részről, anyaként, apaként, gyermekként, úgy megélni, hogy amikor majd megkérdezik, hogyha nagy lesz, hogy na és milyen volt a gyerekkorod, és azt mondja, hogy fantasztikus. És nekem ez a célom, hogy az én gyerekeim ezt mondják, hagyok rájuk időt, energiát, nem mondom, hogy fáradt vagyok. És nem volt olyan, vagy volt már olyan, hogy igen, tényleg fáradt voltam valamihez, de akkor is megcsináltam, akkor is ott voltam. Mert ez a gyerekkor most van. És 2 pislogunk, és eltelt 10 év, aztán meg 20 év, és a végén kirepültek. Most van itt a perc, ma tudok máshogy dönteni, ma tudok választani a fontossági sorrendeimben, mert most van lehetőség a kapcsolódásra. És most még van lehetőség arra, hogy megmutassam nekik azt, hogy mi a jó, hogyan tudnak boldogok lenni ebben a világban. És a boldogság, a felnőtt boldogság ott kezdődik, hogy egy jó gyerekkora van a gyermeknek. Egy elfogadó közegben, szeretetben és törődésben nevelt gyermeknek. Sziasztok!